Köszöntök mindenkit! A téma, amely gyakorlatilag az egész hetet uralja, Maradona halála. Maradona 60 évesen halt meg Argentinában, magyar idő szerint szerda késő délután jelentették be a halálát. A műsorban Novák Miklóssal, a Magyar Nemzet sportrovatának vezetőjével, Edvi Lászlóval és Zámbó Istvánnal, az Origo Sport munkatársaival beszélgetek. Én Lantos Gábor vagyok. Ketté lehet-e választani Maradona sportpályafutását és életvitelét? Vagy ketté kell-e választani? Vagy szabad-e ketté választani? Így szól az első kérdés Novák Miklóshoz először. Szerintem most ott el ez a pillanat, amikor ismét lehet, sőt kell ketté választani. Eddig az elmúlt hetekben, hónapokban, években lehetett egyfajta bulvárszenzáció bármikor, amikor hírt kaptunk arról, hogy Maradona éppen milyen állapotban okozott botrányt azzal, hogy kapatosan, adott esetben kábítószer hatás alatt mit tett, mit nem tett. De most, hogy elhunyt, véke veled, Diego, és újra csak a labdarúgót tiszteljük és szeretjük benned, azt az embert, aki millióknak, sőt milliárdoknak okozott örömet. Én így gondolom. Laci? Muszáj, mindenképp muszáj ketté választani, és tényleg csak a labdarúgó Maradónára szabad emlékezni, de már a szakvezető Maradónára sem. Tehát ez azt jelenti, nagyon furcsa ezt kimondani, hogy tulajdonképpen a pályafutásának életének csak egy egészen bizonyos, egészen picike szegmensére szabad emlékeznünk, mert azon kívül eső dolgok tényleg egy része botrányos volt, egy másik része nehezen vállalható volt, és a legszolidabb, amit ebben a műfajban lehet mondani, hogy hát ellentmondásos. Igen, csak a labdarúgó Maradónára szabad emlékezni, amit művelt 86-ban, amit művelt a világbajnokságokon, és amiket hallottunk róla, hiszen látni nagyon keveset láttuk, de amit hallottunk róla, hogy mit művelhetett Barcelonában, Nápolyban, Sevillában és esetleg az argentin bajnokságban. Tehát én egyértelműen azt mondom, hogy muszáj, szét kell választani, és tényleg csak a labdarúgó Maradónára szabad emlékeznünk, mert a többi, hát az, hogy is mondjam, az halott gyalázás lenne. István? Nagyon nehéz kérdés. Igazából van az a régi római mondás, amit sokan rosszul értelmeznek, hogy halottról jót vagy semmit. Ugye az eredeti az úgy van, hogy halottról igazat vagy semmit. Szerintem Maradona mindenképpen egy zseni volt, és ráadásul egy féktelen zseni. Egyfajta művészlélek, akinek hozzátartozott az életvitele is a pályára. Ugye korábban, illetve most a napokban nyilatkozták az újpestiek, Weber György, Szlezák Zoltán, akik egyetlen magyar csapatként játszhattak, klubcsapatként, ugye a Nápoli és Maradona ellen, még az UEFA, illetve a bajnokcsapatok Európa kupájában, és ők mondták, hogy az is hozzátartozott. Tehát amikor kint voltak Nápolyban, és mindenki várt arra, hogy bemenjenek az öltöző folyosóról a pályára, akkor mindenki ott volt, 21 játékos, csak Maradona nem, és mindenki állt csöndben, és amikor megérkezett Maradona, akkor a csapattársak is, mint az ultrák, így elkezdtek kiabálni, hogy Maradona, ő meg megérkezett kifűzött cipővel, tehát még be se volt kötve rendesen a cipője. 10 000 ember kint volt a Nápoli edzésén, hát mondták az újpestiek, náluk meccsen nem volt ennyi ember akkoriban. Akkor így szólt az edző a Maradónának, hogy Diego, nem akarsz beállni gyakorolni? Most nincs kedvem. Tehát, hogy ezek a dolgok, ezek a sok apró részlet tették Maradónát azzá, aki miatt emlékszünk rá, vagy például Fidel Castroval kötött barátsága, ami ugye országos cimborák voltak, még tetoválása is volt a kubai diktátorról a lábán. Tehát szerintem egybe kell nézni a képet, de valóban, amit a futballpályán művelt, az volt példaértékű, és az gyakorlatilag leutánozhatatlan. Miklós, neked volt egy eléggé húzós kijelentésed az újságban. Te azt írtad, ha jól figyeltem, hogy meghalt minden idők legnagyobb labdarúgója. Te miért gondolod ezt, mikor közben mondjuk Pelé 3 világbajnoki címet nyert? Azért, amit többen is elmondanak. Szerintem a labdarúgás történetének Maradona volt a legerősebb isteni csókkal megáldott játékosa, a legösztönösebb zseni, az a nagyság, amit most a művészetekből vett példával, akár Mozart, vagy bárkit mondhatnánk. Maradonát láthattuk. Az én gyerekkoromnak egyértelműen ő volt a bálványa. Természetesen láttam, kutattam felvételeket Pelé után. Nem vagyok labdarúgó szakember, sokan nyilván ezért megmosolyognak, vagy bírálnak, bár olyat véleményt is olvastam, amely ezzel egyetért, hogy ő volt a legnagyobb, a legkiválóbb. De erre van még egy jó okom, hogy ezt mondjam. Szerintem a labdarúgás történetében nem volt egyetlen olyan játékos sem, aki egy csapat eredményét, teljesítményét olyannyira meghatározta volna, mint Maradona az 1986-ban világbajnok argentin válogatottét.
Azt a VB-t Maradona kis túlzással egy személyben nyerte meg. Ez biztos majd fölevenítünk konkrét eseményeket, a két csodálatos gólja az angolok és a belgák ellen, vagy akár a döntőben a németek ugye állandóan két embert állítottak rá, egyszer szabadult ki, és akkor adott egy olyan góposzt Burcságának, ami eldöntötte a VB döntőt. Szóval szerintem ő volt a legnagyobb tehetség, a labdával a leginkább barátságban lévő játékos. Úgy tette mindezt, hogy tulajdonképpen csupán egy lábas játékos volt, de az a bal láb az annyira frenetikus volt, hogy többet ért, mint bárkinek a másik kettő. Igen, hát Laci, ezt kellene továbbvinni, hogy akkor valóban kimondhatjuk, hogy minden idők legnagyobb játékosa? Én ezt nem merem kimondani, és szerintem a világon nincs ember, aki össze tudná hasonlítani Puskást, Maradónát, Cruyffot, Gerd Müllert, Messit és Ronaldót, mert nincs ember, aki mindezeket egyszerre látta volna játszani. Tehát én ezt leírtam Origóban egy cikkben, hogy Maradónából mi alig láttuk valamit. Tehát mi néhány válogatott mérkőzését láttunk természetesen a videó megosztókon fantasztikus dolgokat. Én éppen tegnap néztem egyet, amikor a Life is Life-nak az ütemére valami egészen fantasztikus bemelegítést produkált zenére, kifűzött cipővel, nézze meg mindenki, aki megteheti. Nyilván csodálatos dolog, de most nem akarok butaságokat mondani, de nincs kizárva, hogy egy Bódi Ádámról, egy Zsóri Dánielről is össze lehet vágni egészen jó bemelegítés képeket. Tehát igazából én ezt nem merem kijelenteni, hogy össze lehet hasonlítani Puskást, Maradónát, Pelét és bárkit, mert egészen más világban éltek, és nem csak a játék stílusok miatt, hanem azért, mert nem láttuk őket. Tehát az első korosztály, a Maradónáig utáni korosztály az, akinek talán végig tudtuk követni a pályafutását. Tehát már nyilván a Ronaldóról és a Messiről már mindent tudunk. Tehát láttuk őket ifiként, láttuk őket a saját bajnokságukban, látjuk őket a Bajnokok Ligájában, látjuk őket a válogatottban, a világeseményen. Hát legyünk őszinték, Maradónát egy magyar ember, egy Magyarországon élő magyar ember, mikor látta először? 22 éves korában a 82-es világbajnokságon. Mire emlékszünk akkor róla? Arra, hogy a brazilok ellen úgy beletalpadt a szerencsétlen brazil játékosnak a gyomrába, hogy azt hittem, hogy a hátán fog kijönni a lába, és kiállították. Tehát akkor láttuk őt először, legközelebb pedig a 86-os VB-n láttuk ismételten, akkor 26 éves volt. Tehát én messze nem merem kijelenteni, hogy ismerném Maradónát, láttam néhány mérkőzését, de hogy például egy Barcelona meccsen, egy Napoli meccsen, hogy vette ki a részét mondjuk a védekezésből, hogy támogatta a csapattársait, hogy milyen passzokat adott. Hát erről nekem semmilyen fogalmam nincsen, és szerintem senkinek a világon, aki nem ott élt, Spanyolországban vagy Olaszországban. Hagyjuk vissza a szót Miklósnak. Semmi, csak egyetlen közvetést szerettem volna, hogy a ominózus 82-es kiállítása, jól tudod, hogy előtte faragták végig a meccsen a brazilok. Tehát, ez nem mentség, ezt te is tudod, hogy ez nem mentség. Jó, nem mentség, de egy 22 éves elhivatottságtól dúzadó fiatalember meg akarta mutatni világnak, és ezzel azzal szembesül, hogy faragják egész meccsen, és nem hagyják futballozni, elpattant a célna. Van ilyen. Még Maradónáról, bocsánat, csak egyszer a szabálytalanságoknál, hogy igen, Olaszország ellen volt egy rekordja, szintén világbajnokságon, hogy 23 szabálytalanságot követtek el az olaszok csak vele szemben. Ez rekord volt a VB-k történetében, és szintén rekord volt egy világbajnokságon, hogy több mint 50-szer szabálytalankodtak a tornán Maradónával szemben, tehát azért tényleg ő kapta rendesen úgymond az ívet a többiektől. De vissza, amit a Miklós mondott, és a Lacihoz, hogy jó, azt mondod, hogy valóban nem láttuk ezeket a játékosokat annyiszor, mint Messit, vagy mint Cristiano Ronaldót, vagy akár mondjuk Cafut, aki szintén lehetett volna a futballtörténelem 3-szoros világbajnoka, hogyha 98-ban nem a franciák nyerik a világbajnokságot, egy titokzatos balhé után, ami elérte a brazil csapatot, de hogy a labdarúgásból kivetített társadalmi hatása Maradónának a legnagyobb, az nem lehetséges, Laci? Amit a Miki is mond. Persze. Szerintem ő volt a labdarúgás világában az első celeb. Tehát korábban voltak már celebek az amerikai sportokban, tehát kosarasokra gondolok, ugye Gretzky tőle idősebb, tehát Gretzky sztár volt az NHL-ben, és nyilván nagy baseballos és amerikai futballista sztárok is voltak, de szerintem a labdarúgás világában ő volt az első számú celeb. Na most nyilvánvalóan a celebséghez kellett egy
óriási tudás is, mert nyilvánvalóan csak azt tudja felkapni a média is, annak figyelnek oda minden rezdülésére, aki valamit letesz a futballpályán is, de szerintem ez nagyban hozzájárult az őt körülvevő imázshoz, hogy ő mindig produkált valamit. Aztán ezért mondtam az elején, hogy ne nagyon beszélgessünk tényleg arról, hogy mit csinált a pályán kívül, mert tényleg a kubai diktátorhoz fűződő viszonyától kezdve egészen odáig, hogy farsangi bulin megjelent Osama Bin Laden jelmezben egészen megdöbbentő dolgokat tudott csinálni, de hát nyilván mindig oda kellett rá figyelni, mert ő volt a Maradona, és nyilván azért figyeltünk rá, mert azt csinált a futballpályán, amit csinált. Tehát nyilvánvalóan a kettő nem vonatkoztatható egymástól, de én szeretnék csak a futballpályán látott Maradonára emlékezni, és én csak azt mondtam, hogy viszont ezeket én igazából csak a világbajnokságokon tudom megítélni, és Maradona ugyebár szerepelt 4 világbajnokságon, amit láthattunk, ebből egyet egyedül nyert meg, ami egészen zseniális volt ugyebár 86-ban. 90-ben egy sokkal gyengébb argentin csapatot egyedül vitt el a döntőig, ami talán még nagyobb bravúr volt, 82-94 viszont számomra bukás volt Maradona szempontjából. Tehát a 82-es VB is, meg ugye a 94-es is, pedig 94-ben még csak 34 éves volt. István? Még visszatérve Lacira, igen, nagyon nehéz összehasonlítani különböző korok, különböző futballját, mint akárhogy az élet egyéb területei itt is folyamatosan változnak a dolgok, de azért azt nem lehet Maradónától elvenni, hogy elmondtad, hogy a világbajnokságokon a hátán cipelt be kétszer is a döntőbe, egyszer meg is nyert egy argentin válogatottal egy világeseményt, ugye előtte 20-as világbajnok is volt. Megjegyzem, hogy a nagy utód, akit kikiáltottak nagy utódnak Lionel Messivel, ők ketten egyedül, akik mind a rendes nagy VB-n, mind az U20-as VB-n a legjobb játékosnak járó díjat is elnyerték. De Maradónáról még azt is el lehet mondani, hogy a klub csapatában, a Nápolyban is gyakorlatilag egy ikon lett. Ha megnézzük a 2 bajnoki címet a Nápoly, amit a történelme során szerzett a Szériában, az Maradónához köthető, akár csak az UEFA kupa győzelem, nekik más nemzetközi eredményük nincs is. Nem is hiába, hogy csütörtök este úgy futott ki a Nápoly a Rijeka elleni Európa Liga mérkőzésére, hogy mindenkin ott volt a 10-es Maradona mez, és már el is indult a folyamat, hogy a stadionjukat átnevezzék Diego Maradona stadionra, amivel Maradona szintén nagyon-nagyon kevesek, vagy lehet, hogy az egyetlen egy játékos lesz, akinek 2 különböző kontinensen is van stadionja, hogy az Argentinos Juniors stadionja is Diego Armando Maradona stadion, és most a Nápoly stadionja is Diego Maradona stadion lesz. Arról nem is beszélve, hogy a mérkőzés előtt olyan élő tűz, ilyen vörös lánggal körbevették a Nápolyi stadiont, a síró olaszok, amire egész egyszerűen számomra példátlan, hogy egy labdarúgó halála, vagy akár Pekingben is volt a követség előtt, szerte a világon tényleg milliók gyászolták. Szóval, hogy egy labdarúgó halála ekkora hatást váltson ki, az szerintem példátlan. Nem tudom, ki emlékszik rá, hogy a 2 bajnoki cím után hogy szerepelt a Nápoly a bajnokcsapatok Európa kupájában. Ti nyilván emlékeztek, de akik hallgatnak bennünket, azok nem biztos. Az egyik esetben egyetlen kört sem ment a Nápoli, a másik esetben pedig az Újpestet kiverve egy kört ment, a következő körben pedig egy moszkvai csapattal szemben úgy esett ki, hogy 0-0-0-0 hosszabbítás és 11-esekkel. Tehát a Nápoli Maradónával nyert 2 olasz bajnoki címet, azonban nemzetközi szinten a nullánál is nullábat produkált. És Laci, bocsáss meg, kik játszottak abba a csapatba? Hány ember tudsz így kapásból felsorolni? És ezzel a csapattal tudott a Maradona 2-szer is bajnoki címet nyerni. Meg egy UEFA kupát. Hát igen, mondjuk én is azt mondom, hogy a Beckhez képest az már akkor is Nyilván egyen lejjebb, igen. Nem az a színvonal, és nem az a dicsőség, nem az az érdem, de azt is gyakorlatilag egyedül Maradona nyerte meg kis túlzással az olasz bajnoki címet. Nem gondoljátok azt, hogy egy kicsit álságos, ami most történik, hiszen ha eszetekbe jut például a 2018-as világbajnokság, ahol ugye Maradona díszvendégként ott volt Oroszországban, és az ő ottani megnyilvánulásai, amikor valószínűleg valamiféle tudatmódosító szer hatása alatt üldögélt a VIP páholyban, és csinálta meg a saját maga műsorát, ami aztán el is vitte a sót azon az estén. Az összes világlap, az összes internetes újság, oldal ezzel foglalkozott. És most meg az van, hogy itt milliók zokognak, akkor milliók mulattak, milliók szánakoztak, milliók röhögtek, most milliók zokognak. Nem láttok itt ebben egy kicsi ellenmondást, Miklós? Éppen az értem, amit az elején mondtam, és ahonnan kezdtük. Szerintem valahol mindenképpen ez most letisztult. Ketté lehet választani. Az csak show. Az hogy mondjam, persze az is Maradona, de Maradona igazából az élete 94 után teljesen más irányt vett, vagy legalábbis más megítélés alá esik. Én azt gondolom a futballrajongók többsége számára. Addig volt a labdarúgó, utána, ahogy a Laci mondta,
celeb lett, aki mellé azért jó volt még mindig a hírneve mellé oda dörgölözni, együtt mutatkozni vele, és bizony ebbe ilyen stiklik is belekerültek, hogy olykor tudatilag módosított állapotban csinált kisebb-nagyobb botrányokat. Hogy mondjam, persze, ha nem Maradona műveli ezeket, akkor észre se vesszük, csak azért vettük észre, mert ő az, de ez nem ugyanaz az ember, mint akit a pályán, valahol mégsem ugyanaz az ember, akit a pályán csodálhattunk. Én egy harmadik dologról is szeretnék beszélni, tehát beszéltünk már ugyebár a játékos Maradónáról, ami ugye a legfontosabb, hiszen ezért szeretjük őt. Beszéltünk már a celeb Maradónáról, de beszéljünk a szakvezető Maradónáról is, aki a 2010-es világbajnokságon vezette az argentin válogatottat. Az egy fantasztikus keret volt, tehát az a csapat simán világbajnoki címet nyerhetett volna, és nagyon megalázva távozott. És ez Maradona hibája? Szerintem igen. Szerintem abszolút. Az, hogy őt kinevezték, az ő hibája. Igen, nyilvánvalóan. Hát ő elvállalta természetes, meg hát az, hogy kinevezték, az is természetes volt, hiszen egy ikon volt. De nem tudom elképzelni, hogy Argentinában nem lett volna jobb edző, legalább 30, aki elvezethette volna azt a csapatot, mert az egy nagyon jó csapat volt, és aztán nagyon megalázva távozott ugyebár a világbajnokságról, akik nem emlékeznek rá, a németek szétszették őket a negyeddöntőben. Szóval szerintem az volt egy harmadik Maradona, amely szintén nem illik bele ebbe a bizonyos képbe. Nyilván félúton van a játékos Maradona és a celeb Maradona között, de azt hiszem, hogy erről a Maradónáról is érdemes egy szót váltani, de többet nem is akarok mondani, mert de mondjuk csak, mert figyelj csak, mert van az HBO-n egy film, nem tudom, ki látta közületek, hogy Maradona egy mexikói másodosztályú csapathoz érkezik edzőnek, erről szól a dokumentumfilm, és én megnéztem, tehát bocsánat, az a viselkedés, az a ráhatás, ahogy ő ezekkel a nevesincs játékosokkal tud beszélni, ahogy hat rájuk, azért az számomra nem azt mutatta, hogy itt valami világ kóklerével állunk szembe. Isten, te láttad egyébként a filmet? Én is csak hallottam a dokumentumfilmről, és nekem is mondták az ismerősök, hogy egyrészt mindenképpen nézzem meg, másrészt, hogy az a csapattal gyakorlatilag csodát tett, ha jól tudom, tehát hogy feltámasztotta a hamvaikból őket. Igen. Laci? Én csak kérdezni akartam tőletek, hogy ez most melyik Maradona? A celeb Maradona, akire felnéznek, mint az Istenre, vagy pedig a szakvezető Maradona? Hát ez edző. A szakvezető, így van. De az, amikor megérkezett és mondtad, hogy istenként néztek rá, nyilván az valamilyen szinten a celeb Maradónának és nyilván a pályafutásának szólt, tehát nyilván amit utána elért a csapattal, tehát hogyha ez a gárda pontokat szerzett, hogyha sikereket ért el, hogyha menetelt a tabellán és címeket gyűjtött be, akkor természetesen az már a szakvezető Maradónának szól, de hát azért legyünk őszinték, azért leginkább szakvezetői pályafutásáról nekünk azért az argentin válogatott élén nyújtott teljesítménye, illetve nem túl jó teljesítménye marad meg. Legalábbis én így gondolom, mert azért egy mexikói kis csapattal, ha teszel valami nagy dolgot, azért nem ugyanaz, mint hogyha világbajnok lettél volna szakvezetőként Argentínával, a Messi-féle Argentínával. Olári milyen edző? És nyilván fogod tudni egyből, hogy mire gondolok. A németek szétrombolták az általa vezetett válogatottat, pedig előtte volt világbajnok csapatedzője is. Szóval most én ebből megértem, hogy azt mondod, hogy megégett ott a világbajnokságon, igaz. Szerintem egy stáb volt körülötte. Nem feltétlenül a vezetőedző vagy a szövetségkapitány feladata, hogy minden részletében kidolgozza a taktikát. Hogy milyen pszichológus volt Maradona, hogyan tudta fölrázni, fölkészíteni a csapatát egy meccsre, pont most mondtátok, hogy van rá bizonyíték, hogy ez sikerült neki. Én nem varnám egy szemében az ő nyakába ezt a világbajnoki kudarcot 2010-ben. Tény, hogy Argentína kiesett, csúfosan esett ki, és többet Maradona nem kapta meg ezt a sanszot, mondhatjuk, hogy szerencsére. Mindamellett Argentinában mondtad, hogy 30 alkalmasabb embert lehetett volna találni, de a nép őt akarta. Azt mondták, az nem lehet igaz, hogy Maradona egyszer ne legyen már szövetségkapitány a világbajnokság idején. Mi marad nekünk, meg a világnak Maradona után? Most István kezdi a válaszadást. Igazából úgy gondolom, hogy Maradona zsenialitása és személyisége, amit sokszor nem lehetett ketté választani a botrányaitól és a balhéitól, egy olyan plusz töltetet, egy olyan plusz löketet adtak a futballnak, amit a Laci is mondott, hogy világszinten tényleg rendkívül népszerűvé tette, és mindenki által ismerti a labdarúgást, tehát az első igazán nagy világsztárja volt. Egy rövid történetet hadd meséljek el ezügyben a hallgatóknak. Édesapám sose nézett futballt. Én sose láttam, hogy nézett volna. 2010-ben néztem az ominózus negyed döntőt Németország és Argentína között. 3-0 volt már Németországnak, édesapám munka után leült mellém, hogy kicsit együtt nézzünk tévét, és 5 perc után mondja, hogy te fiam, ezek a németek borzasztó rosszan játszanak. Mondom, igen,
apa, mert azok leginkább az argentinok, tehát olyan szinten nem volt tisztában a dolgokkal, majd mutatta a kamera a kispadon Maradónát, és édesapámnak fölcsönt a szeme, hogy de hát ez Diego Maradona. Mondom, ezt te honnan tudod? Hát Maradónát mindenki ismeri. És ezt mondani, hogy Maradónát tényleg mindenki ismeri, ezt a pluszt adta a labdarúgáshoz, hogy tényleg egy világszinten ismert ember, egy világszinten ismert sportot még magasabb polcra tett. Nekem 6 momentum marad meg Maradónából, mindegyik a pályafutásából. Az a 82-es szabálytalanság, amit említettem korábban, utána a 86-ban az angolok elleni kézzel szerzett gól. Egyébként én nem ítélem el őt, ezért a játékvezetőt ítélem el, meg természetesen azt a bizottságot, aki egy ilyen abszolút hozzá nem értő játékvezetőt küldött arra a mérkőzésre. Tehát ez a másik, ami megmarad, utána természetesen az a zseniális szóló az angolok ellen, hát az fantasztikus volt. Aztán a belgák elleni 2 gólja, az egyik szintén egy szóló volt, a másik pedig egy gyönyörű pörgetés, 2 védő is a kapus között. Ez ugyebár 5 jelenet, a 6. pedig az, amikor a 94-es világbajnokságon valami egészen zavaros szemmel nézett a kamerába, és nem csak nekem volt gyanús, hogy ahogy mondtad korábban, tudatmódosítószert használt még a pályán is, hanem a FIFA orvosi bizottságának is, és megvizsgálták, és bizony lebukott. Tehát nekem ez a 6 jelenet maradt meg Maradónából, mert, mint mondtam korábban, számomra a futballista Maradona volt a legfontosabb. Az első, a második, a harmadik, tehát minden szempontból számomra Diego Armando Maradona futballista volt. Én leszűkíteném ezt egyedül az 1986-os világbajnokságra, amit megismétlem, egy személyben Maradona nyert meg Argentinának. Ez örökké fönn fog maradni, örökké emlékezni fogunk rá, és persze a videómegasztókon a számos csodálatos jelenet. Ezek kiegészítéseképpen. Nagyon szépen köszönöm nektek a részvételt, Zámbó Istvánnak, Edvi Lászlónak és Novák Miklósnak. Az Origo Sport podcast műsora Maradónával foglalkozott és ráemlékezett. Hamarosan újabb műsorral jelentkezünk, a műsorvezető Lantos Gábor volt. A viszonthallásra!